A Magyarországi Filmművészet Seregszemléje az egyik legrangosabb filmes rendezvény a térségben. Évről évre népszerű budapesti mozikban vetítik a fesztivál műsorára tűzött játék, dokumentum, természet, tévé és tudományos filmeket. Nem titok, hogy botrányok övezték a filmszemle megszervezését. Már ott kezdődött a dolog, hogy rendszerint februárban rendezik meg, február első hete szokott a filmszemle ideje lenni Budapesten. Nem véletlenül választották februárt a filmszemle időpontjául, ugyanis ezt követően van a berlini filmszemle, a moszkvai, a cannes-i, és akkor azok a magyar filmek versengenek egymással, és azok, amelyek jónak bizonyulnak, részt vehetnek még a különböző nemzetközi filmfesztiválokon, versenyeket. A korábbi években a rendezvény a megújulás és a friss tehetségek elismerésének a színtere volt. Idén mintha ez is megváltozott volna. Nem voltak fölbukkanó tehetségek, volt egy új filmes, első filmes, ahogy ők mondják, de nem nyerte el senkinek se tetszését, mert ezúttal nem is osztottak ki olyan díjat, hogy első filmesnek járó díj. Tehát mondjuk nem is volt alkalmuk megmutatkozni a kezdőknek, mert nem volt pénz. Tehát nem alakult ki a pályáztatási rendszer, és nem tudtak hozzáférkőzni a lehetőséghez, hogy filmet készítsenek. Tehát a régi arcok jelentek meg a filmszemlén. A Pál Adrien című filmnek, Kocsis Ágnes alkotásának ítélték oda a 42. Magyar Filmszemle fődíját, a rendezői díjat pedig Mundruczko Kornél kapta a Szelíd teremtés, a Frankenstein terv című mozgóképéért. Tilla a legjobb kisjátékfilmért vette át az elismerést.